Köszönjük szépen. A székesfehérvári horvát nemzetiségi önkormányzat a székesfehérvári egyházmegyei Karitásszal és a Szent István hitoktatási és művelődési házzal együttműködve Spánia Antal megyés püspök, a katolikus Karitász püspök elnöke védnökségével jótékonysági gyűjtést hirdetett meg a horvátországi földrengés károsultjai számára. Január 8-ig péntekig három helyszínen fogadják a tartós élelmiszer ágynemű építőanyag, illetve kisgép felajánlásokat. Spánia Antal megyés püspök a sajtó munkatársai előtt ismertette a Magyar Katolikus Püspöki Konferencia döntését a gyors segélyről, és mint a katolikus Karitász püspök elnöke tájékoztatott a segélyszervezet adománygyűjtő akcióiról. Megdöbbenve tapasztaltuk azt a pusztítást, amelynek szenvedői voltak, és szenvedői most is a horvátországi testvéreink. Hála Istennek, Horvátországgal jó kapcsolatunk van. Ez elsősorban a székesfehérvári horvát kisebbség önkormányzatán keresztül történik, de jó kapcsolatot ápolunk a nagykövettel, aki segített nekünk például a Szent Imre kiállítás megszervezésében, erekjéknek a szállításában, azoknak a kölcsönzésének az elintézésében, és jó kapcsolatunk van azzal a tábornokkal is, aki itt Székesfehérváron állomásozó erőknek a parancsnoka. Együttesen kerestek meg, hogy segítsünk. Természetesen, hogy az első szóra az egyházmegye nyitott volt arra, hogy amit tud, megtesz. Összefogva a város, az egyházmegye, a önkormányzat, a kisebbségi önkormányzat együtt akar segíteni. Ez az összefogás úgy gondolom, hogy nagyon szép, példamutató, gyümölcsöző és eredményes is lesz a rászorulók, a szegények javára. Sinkovicsné Máté Hortenzia, az egyházmegyei Karitász igazgató helyettese arra hívta fel a figyelmet, hogy jelenleg építőipari anyagokban szenvednek nagy hiányt, mert mihamarabb renoválni kell a súlyosan megsérült házakat. A katolikus Karitász napi szinten kapcsolatban van az érintett Sziszaki egyházmegyei Karitász munkatársaival, úgyhogy napra kész információink vannak arról, hogy milyen segítségre van most éppen szükség. Az első körben tartós élelmiszerek, pokróc, kályha, segélyszállítmány érkezett a földrengés sújtotta településre, azonban a mostani időszak már inkább a helyreállításról szól. Éppen ezért a katolikus Karitász a tegnapi nappal egy országos pénzadománygyűjtő akciót hirdetett, amelyhez a Székesfehérvári Egyházmegyei Karitász is csatlakozott. Itt a karitász.hu weboldalon lehet tájékozódni a pénzadomány nyújtásának lehetőségéről. Online adományozásra is lehetőség van, illetve a bankszámlára történő utalással a földrengés közlemény megadásával szintén lehet támogatni az ottani károk helyreállításában nyújtott szolgálatunkat. Ezen felül a 1356-os adományvonal hívásával 500 forinttal lehet segíteni. Ezen felül a katolikus Karitász építőanyag adományt is juttat az érintett településre, és itt mi is szeretnénk kérni az építőiparban dolgozó vállalatokat, cégeket, hogy esetleg, hogyha tudnak segíteni egy nagyobb felajánlásra, azt is köszönettel fogadnánk. Jakubek Ágnes, a székesfehérvári horvát kisebbségi önkormányzat elnöke meghatódottan mesélte el, hogy a jótékonysági gyűjtés felhívása az első perctől minden megkeresett partnerben azonnal visszhangra talált. Semmiféleképp nem akarunk olyan segítségeket összegyűjteni, amelyeket csak nagyvállalatok tudnak, és ezért döntöttünk úgy, hogy akkor a Székesfehérvári Egyházmegyei Karitásszal együtt kérünk segítséget, és hirdetjük meg ezt a felhívást. Mindjárt felhívtam Nagy Lajosné Krisztinát is, egyébként az egyházmegyei Karitásznak a vezetőjét is, hogy beszéltem püspökatyával, hogy akkor ők is mellénk állnak, és hogy akkor ez a gyűjtés elindulhat. Nagyon nagy örömömre szolgál, hogy telt múlt az idő, és felhívott Székesfehérvár város önkormányzatának polgármestere, dr. Cserpalkovics András, aki szintén úgy ítélte meg, hogy nagyon fontos dolog egy ilyen jó kezdeményezés mellé állni, és hogy így összefogva, tehát mi székesfehérváriak, amit meg tudunk tenni és amit tudunk segíteni, természetesen a székesfehérvári horvát önkormányzattal együtt, hogy ezt megtegyük.
Ezt követően, amikor már a felhívást közzétettük, mivel hogy telefonok folyamatosan érkeztek hozzám, hogyan miként tudnak segíteni, nagyon nagy köszönettel tartozunk a plébános atyáknak is, akik szintén közreműködtek abban, hogy segítséget tudjanak nyújtani, főként itt a helyi lakosoknak a gyűjtés tekintetében. Elkezdtem intézni a kapcsolataink révén, hogy majd az itt összejött adományokat hogyan, miként tudjuk majd eljuttatni oda, ahova erre igen nagy szükség van. És itt igazán nagyon-nagyon jó szolgálatot tettek azok a már hosszú-hosszú évek óta kialakított kapcsolatok, amelyeket testvérvárosainkkal őrzünk és ápolunk szinte napi szinten, mint ahogyan itt már említettem, a Biográdnál, Moru Tengerfehérvárral, Zadárral, Zágrábbal, Zágrábban a Zady Endre magyar kultúrkörrel. Tehát rajtuk keresztül nagyon-nagyon sok segítséget kaptunk, és a Magyarországon lévő horvát nagykövetség együttműködésével, hogy mit, hogyan, miként tudunk majd igazából továbbítani ahhoz, hogy ez a megfelelő helyre érkezzen. A horvátországi földrengés károsultjainak megsegítésére Székesfehérvár önkormányzata 1 millió forintot ajánlott fel, csatlakozva a Székesfehérvári Horvát Nemzetiségi Önkormányzat jótékonysági gyűjtéséhez. Viszontlátásra!